Sziasztok srácok! Bocsánat azért a csípszevésért. De bocsánat. Ezt most nem vegyétek te, mert megismét. Leges-legelső videóm. Elsőnek üdvözlök mindenkit. Ebben az új leges-legelső videóban. Hogy is lesz a címe, hogy az első videóm. Igazából mondhatni csak Fortnite tartalmak lesznek. És azon belül meg tényleg ilyen nézőik. Tényleg ne csúfoljatok ki, amiért rossz lesz mondjuk ez a videó, mert értem első videóját, nem tudom mit kell csinálni. Tényleg ne csúfoljatok ki. Ez mindenkinek mondjuk olyan, mint első videója, első sorca. Remélem, tetszeni fog. Itt most beismer, igazából itt most csak el szeretném mondani, hogy én valójában ki vagyok ebbe a videóba. Na, abba is üdvözlöm. Én Noel vagyok. Az a neve ugye a YouTube csatornámnak is. És ugye minden. Na, ugye elmondom a YouTube-ot. Ugye csak YouTube ugye csak Fortnite, jó mondjuk nem, mert lesz Cségó, időtartalma, lesz GTA, lesz Forza Horizon 5, meg ilyesmi. És igen, így most elmondtam a kezdeteket, de az ugye idő kérdése. Na. Tényleg első videóm, tényleg ne csúfoljatok, ki meg csúfolni szeretne, azt kérlek szépen, azt meg tudom azt az embert kérni. Akkor azt kérlek szépen ne írjon a kommentre, mert ez a baj, hogy nem esik jól ugye az embernek, ha első videót rak fel, és ugye csúfolják. Ugye itt most tényleg mindenki, az ne írjon kommentbe, de amúgy tényleg megpróbálom, hogy jó legyen a videók, lesznek jó vágások, lesznek jó izék, tényleg lesz olyan, amikor megcsinálom azt, hogy egy 15 perces videónál többet tudjak csinálni, mert ugye valamiért ugye azt is meg kell csinálni, amit logika szerint nem értek így logikában, de nem baj. Tényleg, de igen, akkor Noelnek hívnak engem, Fortnite tartalmak lesznek, kontrolleres vagyok. Mást úgy nem kell rólam tudni, mert ugye a lakhelyemet, meg a ilyesmiket, fontos információkat, ugye magam ezt nem szeretném elmondani, mert ugye még csak első videóm, és ugye nem szeretném már most ugye az egész életemet amúgy elmondani. De tényleg csak így ennyi a videó, lesznek hosszabb videók is, meg tényleg minden. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Lesznek sokkal hosszabbak, lesznek reload ranked, lesz olyan, amikor mondjuk bronzból, meg ugye mondjuk A-rankedből, ilyesmi felmegyek árjúval. Tényleg lesznek ilyen videók, meg minden. Ja. Csak így. Tényleg csak így ennyi. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!